Sziasztok! Kenyérsütés baromi egyszerűen. Kell hozzá egy ilyen kemény és férfias mérleg. Ráhelyezzük a kis keverőtálunkat. 500 g teljesen hétköznapi liszt. Abba belemegy a só, egy leveses kanál, teljesen hétköznapi élesztő. Én ezt össze szoktam így kavarni, hogy az élesztő jusson mindenhova a lisztnél. Ennyi. 3,5 deci víz. A többit elvégzi ez a keverőgép, nem kézzel csinálom. Sokkal jobb munkát végez, mint én. Hát csak itt az egyik kis fogantyúja letört. Na, pár perc alatt össze is gyúrta a tésztát a keverőgép. Kicsit beolajoztam a kezemet, vagy a kesztyűmet, hogy azért nem olyan ragadós ez a tészta, de azért ő a biztonság. Picit át kell csak mozgatni. Nem hajtogatunk, nem rakok rá konyharuhát, semmi, tényleg ez egy baromi egyszerű kenyérrecept. Ennyi. Ráhelyezem egy sütőpapírra. A legegyszerűbb, legolcsóbb, ikás, lábos, nincs kenyérsütőedény, kerámia vagy mit tudom milyen anyagokból. Ebbe berakjuk, nézzétek meg most ekkora. Rárakom a fedőt, 1 óra múlva süthető a kenyér. No, a kenyér meg is kelt, hatalmas lett, 1 óra telt le. Berakom a sütőbe, nincs előmelegítve a sütő, semmi. Fedőt rárakom, 50 perc, 225 fokon légkeveréssel. 50 perc múlva pedig levesszük róla a tetőt, és így is hagyjuk még egy 10 percet. Na, elkészült a kenyér, így néz ki. Hagytam egy kicsit kihűlni, és vágunk belőle egyet. Ilyen lett, puha, finom, csak ajánlani tudom.